A hivatalos nézőszám, hogy ott olvasható alul, nincs tehát teljes telt ház, néhány szék üresen maradt, nem sok. Ronaldo. O'Shea labdája talált el nagyon-nagyon rossz helyen. Szegény védő, Jackson omlik össze, így most szabadon veszi át Solskjaer. És aztán Park lábát rúgják össze, szerintem 11-es, igen. Johansson érdeklődik, hogy hát szegény Jackson ott görnyett a fájdalmak közepette össze, még mindig ott látjuk a háttérben, de hát a tényeken ez nem változtat. 50. perc, büntetőhöz jut a Manchester United, Park lábát rúgta el a védő, Gary Taylor, aki egyébként nem védő, csak hátrajött védekezni. Paul Joel csapata lehet, hogy most összeomlik, hogyha ez a 11-es is eredményes lesz azért részre. Ott van, hát vitatkozni nem lehet a dolgon. Idei 12. Premier Ligás meccsén az első büntetőit adta meg. Kipattan, és Ronaldo az ismétlés az övé. Ez milyen antré! Bejött a szünet után, és szűk 5 percen belül szerez 2 gólt. A másodikat azért nem kevés mázlival, tudja ezt ő is, jelzi is a társak felé. De hát lényeg az, hogy bent van. Itt a vitathatatlan szituáció, amelyért 11-es járt. Pakot rúgta meg Taylor, aztán Ronaldo elég gyatrán lövi meg ezt a 11-es, de pont elé pattan vissza Kirklandről, és aztán bebelsőzi. A fekvő kapus lábai mellett megy el a labda, ahogy pattanna föl, illetve hát ez már a keze, amit nyújt ki, de reménytelen a helyzet. A Ronaldo duplájával most már mondhatjuk, hogy megnyugtató a hazai előny.